Szeretettel köszöntöm az érdeklődőket a Magyar Újságírók Országos Szövetségének webinárján, amelyben az uniós kohéziós források jelentőségéről és a pénzek felhasználásáról beszélgetünk. Én Ónodi Molnár Dóra vagyok. A mai adás vendége Pálinkás János, aki ezzel a témával számos cikkben foglalkozott újságíróként. Köszönöm, hogy befáradtál ide hozzánk. Mielőtt a konkrét cikkeidre rákanyarodnánk, hadd kérdezzem meg tőled, ha így kizúmolsz az egyes településeken feltárt ügyekből, akkor hogy látod, hogy mennyire hasznosultak az uniós források a különböző településeken, ahol jártál, és amelyeket megnéztél, körbejártál ügyeket? Hát én is szociológus vagyok, ahogy te eredetileg, és most ilyen számokra kellene hagyatkozni, hogy bemondani valamit, hogy szerintem mennyire valósult meg. Nagyon vegyes a kép. Én látok sikeres projekteket is, sok olyan projektet is, ami nem látjuk, hogy pontosan mi történt, de hogy a célok azok nem olyanok, amik megépült valami, és akkor ott van, kész van, stb. Ki van pipálva, hanem egy befektetés mondjuk a hosszú távra. Például, amikor mondjuk valakinek a szociális, egy térségnek a szociális helyzetén akarnak javítani, csinálnak programokat, ezeknek hosszabb távon van a kifutás ideje. Hogy ez mennyire sikeres vagy nem, ezekben nem látok rá. És aztán látunk olyan történeteket, aminél ugye a papíron lehet azt mondani, hogy jaj, de szép, megépült valami, itt van, átadtuk, 6-an adtuk át, 2-szer adtuk át, stb. De valójában kicsit, hogy megkapargatjuk, akkor azért nem akkora sikertörténet. A másik, amit így látok, hogy nyilván, tehát, hogy van egy ország, ami fejlődik, alakul, változik valahogy, erre forrásokra van szükség. Ugye van itt egy lehetőség, hogy EU-s pénzeket pályázunk meg. A korábbi időszakokban az volt a nagy kormányzati mantra, hogy Magyarország hívta le a legtöbb pénzt az ilyen projektekre, és hogy mi milyen sikeresek vagyunk. Ugye megint ez egy ilyen siker kommunikáció, és amikor jobban megnézzük, akkor kiderül, hogy hát azért azok a projektek, amik nyertek, és akkor ebből lesznek a lombkoronasétányok és az ilyen nevetséges ügyek, hogy nagyon sokszor ezek valójában magánérdekeket szolgálnak, vagy pedig olyat is látunk, hogy ki van pipálva, föl lehet mutatni, hogy mi valamit elértünk, lehet rá hivatkozni, de kérdéses az, hogy hát én sokszor azt nem érzem, hogy van-e mögötte egy stratégia arról, hogy mit is akarunk mit csinálni ezen a területen. Tehát építsük meg, nagyszerű, és akkor mi van? Megépítettük, meg tudjuk-e tölteni tartalommal az adott dolgot, vagy csak úgy ott van egy intézmény, egy főtér, egy megpályázott energetikai beruházás, és akkor felújítják, tök jó, nő az önkormányzat vagyonának az értéke, de hogy aztán utána ott mi fog történni, az mindig kérdés. Szóval ilyen egyértelmű választ nem tudok adni. Én azt gondolom, ez egy jó lehetőség, vagy jó lehetőség volt. Vagy igen, hát most ugye be vannak fagyasztva a pénzek, legalábbis egy részük. Igen, tehát úgy tudom, hogy ez a 22 milliárdos forrásnak a fele, 11,7 milliárd az, ami most befagyasztás alatt van. Tehát euró. Forintot mondtam? Nem, én csak a néző kedvéért hozzátettem, hogy... Természetesen euró, tehát ugye akkor, hogyha ezt megszorozzuk mondjuk úgy 400-al, tehát akkor ez egy ilyen 1000 milliárdos, tehát hogy óriási pénzekről van szó. És ezzel nem élünk most. Mennyire érzed, hogy helyben az emberek magukénak érzik egyébként a forrásokat, amelyek oda érkeznek, hogy épül belőle, szépül belőle valahogy a kisváros vagy a település, hogy ez számít nekik, vagy elmennek mellette, nem épül be a város életébe, vagy a kis település életébe, hogy ezt bizony a uniós csatlakozásunknak köszönhetjük? Őszintén én azt gondolom, hogy szerintem ez nem épül bele úgy az embereknek a fejébe.
ugye nagy várakozás volt annak idején, hogy akkor belépünk az Unióba, akkor minden szép és jó lesz, és aztán kiderült, hogy ez nyilván nem így működik. Sosem felejtem el azt a reklámot, hogy nyisson kávézót Bécsben, igen. Neked sikerült? Hát ez az. Szóval, hogy én nem... Bennem van egy abszolút ilyen európai tudat az én. Nekem ez meghatározó, tehát legalább annyira, mint az, hogy magyar vagyok. Tehát őszintén mondom, tehát hogy én azt gondolom, hogy ez egyfajta, az Európai Unió az nem csak egy politikai közösség, nem csak egy gazdasági közösség, az egy kulturális közösség is, az egy értékválasztás is, és annak idején arra szavazott a magyar lakosság döntő többsége, hogy csatlakozunk az Európai Unióhoz. Te egyébként emlékszel, hogy hol léptél be az Európai Unióba? 2004. Hol május voltam 1-én akkor? mit csináltál? Budapesten voltam, az biztos. Akkor voltak nagy bulik a városban. Én Győrben Nagyon pici volt még a gyerekem akkor. Jó. Nem kell magyarázkodni, csak azért kérdeztem, mert hogy a kérdésedre mondom a választ, hogy 2004. május 1-én én Győrben voltam, működött ott egy egyesület, és mindenféle hasznos dolgokat csinált a Keretegyesület akkor Győrben. Sokat lógtam velük, és akkor ünnepeltünk ott. Volt egy Puerto Ricói salsa zenekar, akit oda meghívtak, akik felléptek. Első külföldi fellépése volt a zenekarnak rögtön Győrben. Tehát nem volt túlságosan összekötve az EU-val az, hogy Puerto Ricói zenekar, de mindegy. Szóval ők léptek fel a Győr főterén, és ott előtte mászkáltunk az utcán, és leszólított valaki, hogy tudjuk-e, hogy mi lesz itt ma. Hát, mert hogy látta, hogy készülődik, hát hogy koncert, milyen koncert lesz. És akkor mondtuk a zenekar nevét, és akkor visszakérdezett, hogy Edda nem lesz? Hát nem lesz. Hát akkor én hazamegyek, bekapcsolom a tévét, meg beteszem az Edda CD-t. Szóval, hogy így azt éreztem, hogy hát valószínűleg őt kevésbé érintette meg ez az ünnepség, meg ennek az öröme, hogy belépünk az EU-ba, és ez a magyar rögvalósága az Eddán keresztül. És ezt azért most is érzem, amiben azért nem kevés felelőssége van a politikai elitnek. Több cikkben is kiemeltem, hogy ott van az átadó, ott van, amikor át lehet vágni a szalagot, amikor lehet sütkérezni a Rivalda fényben, hogy akkor megcsináltuk, és valahogy az, hogy ez akár mondjuk 85%-ban EU-s forrásból készült, azok valahogy úgy mindig elsikkadnak. Tehát ez a mit csináltuk meg, nyilván ugye mit csináltuk meg, ezek olyan projektek, amik tehát hogy a magyar államon keresztül kell megvalósítani, és a magyar állam is hozzájárul ehhez pénzzel, valóban. Csak tudod, ez olyan, mint amikor mondjuk volt ez a szigetelési program, amikor az van, hogy neked csak 33%-ot kell adni, 33%-ot ad az állam, és annyit az önkormányzat, és úgy már azt mondod, hogy igen, meg tudod csinálni azt, hogy a panelek le legyenek szigetelve, akkor erre kitalálnak konstrukciókat, de hogy utána nem, tehát hogy van egy olyan érzésed, hogy akkor igen, hát kaptam hozzá segítséget. Itt mindig az volt nekem az érzésem, a legtöbb esetben, hogy egyszerűen az, hogy megcsináltuk, köszönjük a magyar államnak, ott van a területnek az önkormányzati képviselője, esetünkben ezek kormánypárti képviselők voltak, tehát Borsodban, Szabolcsban, Jász-Nagykunszolnokban, én ilyen projektekről írtam, akik nyilván elmondják a maguk politikai beszédét, néha egy kis aktuálpolitika, stb. De az, hogy ez egy Európai Uniós projekt, nyilván föl kell valahol tüntetni, kötelező, de hát tudod, ezek is olyanok, hogy akkor a Széchenyi, én emlékszem, hogy 10 éve is, hogy az irodában ki kellett tenni azt, hogy nem mindegy, hogy hova, mert hogy a Széchenyi tervből jutott pénz. De az is Széchenyi terv, nem EU. Tehát, hogy én azt gondolom,
hogy egyáltalán nem megy át, vagy jó, ez egy túlzás, de hogy úgy nem megy át, hogy ez azért lehetséges, mert Európai Uniós tagok vagyunk, és sikeresen pályázott Magyarország ezekre a projektekre. Ez azért is érdekes, mert egyébként a nagymintás kutatásokban talán a Policy Solutions vizsgálta ezt most legutóbb. Nagyon magas most is az uniós támogatottság, tehát az emberek örülnek, hogy benne vagyunk, ugyanakkor, hogyha lecsupaszítják a kérdőívet arra, hogy az értékválasztás és a demokrácia szempontjából is fontosnak tartják ehhez a közösséghez a tartozást, akkor kevesebben mondják már azt, hogy igen. Vagyis az anyagi érdek, az, hogy az unióból fejlesztési források jönnek, az megdobja a népszerűségét, és ugye most már évek óta küszködnek régiók azzal, ugye, hogy nincs forrás, nincs fejlesztési forrás. Az egyik cikkedben írsz is arról, hogy olyan magas volt a kohéziós támogatásoknak a száma, hogy a GDP-t egészen fellökte, és európai összehasonlításban is kiemelkedően magas volt, Szabolcsban is, Borsodban is a támogatások hatására a gazdaság fejlődése. Az, hogy most állnak ezek a pénzek, ezt érzékeltet helyben, hogy elégedetlenséget szül, akár az átlagemberekben, akár a településvezetőkben? Hát ugye visszatérve arra, amit idéztél, hogy volt olyan régió, ahol a GDP-nek a 6,6%-a az kohéziós alapokból jött, tehát ilyen Európai Uniós forrásokból. Most lehet azt mondani, hogy a 6, országosan is ilyen 3-4%-a. Igen, csak hogy pont ott Észak-Magyarországon, most nem duplája. tudom pontosan, de hogy volt olyan régió, ahol 6% fölött is volt pár évvel ezelőtt, és hogy most akkor egy kicsit az ember utána számol, tehát azt mondja, hogy hát mondjuk minden 13.-14. forintot elveszítjük. És akkor most, hogy visszagondol az ember arra, hogy van egy otthoni költségvetése, és akkor mondjuk kiesik ennek a 6%-a. Az olyan nem tűnik soknak. Inkább szerintem a probléma az, hogy mióta viszont nincsenek ezek a pénzek, ezzel nem történik semmi. Tehát, hogy egyébként sincsenek beruházások. Tehát önmagában az, hogy nem jön az Európai Unióból pénz, mert már mondjuk olyan fejlett az ország, hogy nem jár neki a kohéziós alap. Ugye ne felejtsük el, hogy mi az egész kohéziós alapnak a lényege. Ezt már a 80-as években ezzel foglalkoztak, hogy jó szeretnénk egy erős, egységes Európát, de ez úgy nem fog működni, hogy hatalmasak a gazdasági különbségek. Ahogy pedig bővítették az Európai Uniót, ugye azt láttuk, hogy ezek a különbségek még nagyobbak lettek. Tehát amikor, nem tudom, Magyarország belépett, akkor nyilván mi voltunk a fejletlennek számítók, akkor utána belépett Ugyanakkor Románia. a régiónkban, a saját régiónkban vezető szerepünk volt még akkor. Hogyne. Belépett Románia, akkor rögtön, hát ugye ez a játék, hogy jaj, elviszik a fejlesztési pénzeket előlünk. Hát elvitték, és ők ügyesen hasznosították, és megelőztek minket. Bolgárok is ezen az úton vannak. Tehát most, amikor például ugye azzal jön a kormányzat, hogy Ukrajnát nem szabad fölvenni, mert akkor elmegy a pénz és rájuk megy. Hát igen, de ez történt annak idején velünk is, csak mi nem olyan jól éltünk ezzel a lehetőséggel, ami ugye számomra ilyen, de jó, nyilván ezt nem én mondtam először, de hogy betonba öntjük, és nem pedig tehát innovációban, kreativitásban. nem pedig befektetés a jövőbe, hogy akkor fölépítünk valami főteret. Ugye volt egy időszak, amikor gyakorlatilag minden alföldi faluban fürdő épült, mert bárhova lefúrtak, akkor nyilván jön fel termálvíz, és amikor azt látod, hogy 20 kilométerenként van egy gyógyfürdő, akkor ugye elgondolkodsz azon, hogy ez jó, de hogy mindegyik falu azt gondolja, hogy ez neki milyen jó lesz, de nem fognak oda jönni emberek, tönkre, tehát ezt fenn kell tartani, tönkre fog menni, hosszú távon hiányzott a stratégia, most erre van pénz, erre lehet. Tehát most éppen írtam, a héten jött ki egy cikkel, most például a pumpapályákra lehet jó pénzeket nyerni. Ez az Aktív Magyarország programon belül, hogyha láttok ilyen biciklis
meg BMX-eseknek, meg gördeszkásoknak ilyen pályákat. Most valahogy ebből 180, nem tudom, épült már országosan, részben ez is Európai Uniós finanszírozásból. Most ezek a programok futnak, nyilván akkor most ezekre repülnek rá. Szóval, hogy az egész... Mint hogyha a projekt határozná meg az igényt. Nem mint hogyha, hanem hogy ez történik. Azt mondta Hatházi Ákos, független országgyűlési képviselő, aki pont az előző webináriumnak volt a vendége, hogy jobb lenne az Uniónak, hogyha átalakítanák annyiban a finanszírozási struktúrát, hogy nem visszanemtérítendő támogatásokat adnának, hanem kedvezményes hiteleket tulajdonképpen, tehát hogy valamiképpen tervezni kelljen a projektet, hogy az fenntartható legyen, hogy azt vissza kelljen fizetni hosszú távon. Ez szerinted megoldás lehetne az ilyen ügyekre, vagy mivel lehetne a feleslegesen elköltött uniós forrásokat valahogy megvédeni, hogy ne legyenek feleslegesek, hanem beépüljenek az adott település életébe? Bevallom, nem tudom a választ, hiszen nem vagyok az Európai Uniós ügyeknek a szakértője, hogy mi lenne erre a jó megoldás. Az biztos, hogy én hozzányúlnék ehhez. Valami olyan módon, hogy tehát ugye most per pillanat alapvetően államokkal van kapcsolatban az Európai Unió, és aztán utána az állam pedig eldönti, hogy akkor az adott projekt megpályázta, megnyerte elvileg, és akkor induljon. Le kell vezényelni mindenféle közbeszerzéseket, elindul a folyamat, hatalmas csúszások vannak, érthető, tehát hogy ez a normális ügymenet, és aztán egyszer csak jön egy politikai szándék, ami megváltoztat mindent, és borul a teljes projekt. De hogy nyilván nem tudom erre mi a megoldás, de arra ránézni, hogy tényleg van-e értelme 200 fürdőt, most túloztam, mindig arra a lombkorona sétányra, stb. Kilátóra, tehát hogy azokra sokszor kamu turisztikai beruházásokra érdemes elkölteni. Van-e mögötte valódi stratégia? Ki az, aki meg fogja ítélni, hogy az a stratégia az jó vagy sem? Tehát látunk rengeteg ilyen fióknak gyártott stratégiát, amiből semmi nem valósult meg. Én nem tudom, mi lenne erre a jó megoldás, de az lehet, hogy hatékonyabb azzal, hogyha azt mondod, hogy egy hosszú távú finanszírozás. Nem értem, nincs rá válaszom. Lehet, hogy jó. Most zajlik ugye a következő költségvetési ciklus vitája, ez gyakran előkerül a parlamenti vitában is, meg a bizottság oldaláról is vizsgálódnak, hogy hogyan lehetne a források elköltését hatékonyabbá tenni. Hát majd meglátjuk, hogy mi sül ki a végére, amikor majd lesz elfogadott költségvetés. Hát ugye per pillanat mi ugye nem is akarjuk ezt a költségvetést megszavazni, mármint a magyar állam, és most én nem nagyon látom azt, hogy egy ideje, hogy bármilyen együttműködés lenne Magyarország és az EU között. Tehát szerintem olyan rossz a viszony, hogy bármit is dobna be az EU, mint megoldást, azt valószínűleg visszautasítaná a magyar kormány. Ez az én feltételezésem. Mennyire volt kihívás újságíróként megfogni ezt a témát? Olyan elvontnak tűnik, hogy kohéziós források, felhasználásuk. Hogy dolgoztál, milyen adatbázist használtál? Alapvetően ugye itt, ami nehézség volt, hogy lát az ember minden... Tehát ugye az van, hogy akkor keressünk olyan projekteket, amikről érdemes valamit írni. És nem az volt a cél részemről, egyáltalán nem az volt a cél, hogy botrányos projekteket mutassak be. Tehát én örülök annak, hogyha egy ilyen sikeres vagy annak tűnő projektről írhatok, sokkal szívesebben írnék arról. A problémát az jelentette nekem, hogy ugye pedig én még annak idején tanultam kimondottan ilyen EU-s dolgokat is, de hogy még nekem is az, hogy most melyik pénz honnan jön, hogy itt van egy tök jó projekt, erről érdemes lenne írni, ja, de ez nem kohéziós pénz.
Szóval, hogy az a szint, hogy akkor mi honnan jön, az számomra se volt világos, tehát mindent ott le kellett ellenőrizni, hogy nagyon jó lenne erről írni, de ez nem fér bele a projektbe, mert ez nem a kohéziós alapból jön. Szóval, hogy erről az jutott eszembe, hogy erről ez tényleg egy olyan tudás lenne, amiről érdemes lenne, nem tudom, akár általános iskolai szinten is, hogy oktatni, hogy honnan jön a pénz, hogyan működik, nem kell belemenni nagy részletekbe, de hogy ilyen rendszereket megérteni. Mennyire sikerült adatokhoz jutnod? Több cikketben is megírod azt, hogy nagyon nehéz volt információhoz jutni, sokan még név nélkül se vállalják azt, hogy beszéljenek egy éppen csúszó projektről, vagy egy bedőlt projektről, vagy általában is, hogyha nem a sikerről kell kommunikálni, akkor... De hogyha a sikerről kell kommunikálni, akkor is. Tehát ugye az van, hogy volt egy jászberényi projekt, amiről alapvetően... Ez egy szegregátumnak Nem, ez egy másik, de volt az is, igen. De ott is az történt nagyjából, hogy beszéltem azzal, aki felelős a programnak. Mi volt a program lényege? Az egyik az egy egyszerű, ez egy családsegítőnek volt egy energetikai felújítása, és már régebben megvalósult, tehát még csak nem is most. Példaértékű munkát végeznek ott, már újabb fejlesztések is várhatók, hogy lesznek, és ott beszéltem a családsegítő vezetőjével, de nem nyilatkozhat a polgármester engedélye nélkül. Egy tök pozitív történet, még csak nem is a regnáló polgármester időszaka alatt volt. Másik jászberényi projekt egy szegregátumnak a valamilyen felzárkóztatás, és most amikor felzárkóztatásról beszélünk, ugye itt említettem, hogy nem az van, hogy akkor oda építünk egy főteret, vagy nem tudom, hanem egy ilyen hosszabb távú befektetés, oktatással, kimondottan nőket megcélzó oktatással, az, hogy akkor hogyan lehet egy mély szegénységben élő családokra igen. célozva. És ennek volt egy első fázisa, és akkor most várnak a második fázisra, az államkincstár valamilyen szignót adjon, és akkor mehet tovább. És akkor az volt, hogy nem beszélhet. Tehát ennyit tudok, hogy erre várnak, de nem nyilatkozik. És itt is, tehát nekem az volt az érzésem, nem merem ezt így nyíltan kijelenteni, hogy ez van mögötte, de hogy félnek, hogyha valami rosszat mondunk, akkor keresztbe tesznek, hogy akkor nem most írják alá, hanem egy kicsit később. Ugye az is látszik, hogy rengeteg projekt áll. Tehát, hogy vár valamire. Ez a élénkebb színekben az egyik cikkedben a Jósa András Múzeumnál jött ki, hogy az ember így olvasta, és minden második sor arról szólt, hogy csúszik, nincsen információ, nem lehet tudni, hogy mikor folytatódik, miközben egy hatalmas beruházásról van szó. Ugye ez azért, tehát nekem ez jobb szeretem azokat a témákat, amihez van valamilyen személyes kötődésem, igyekszem objektív maradni, de hogy én nyíregyházi vagyok, ott nőttem fel, én ismerem ezt a múzeumot gyerekkoromból, ismerem Nyíregyháza belvárosát. És akkor beszélgettem, volt tanárommal, kérdeztem annak idején erről, és akkor most, amikor volt az, hogy ők is pályáztak arra, hogy megújítják a múzeumot, 2,8 milliárdot nyertek, és akkor az volt, hogy akkor 2023 elején már indul az új múzeum. És akkor ugye én már régen voltam ott, tehát nem tudom, egy ilyen 10-12 éve akkor elmentem egyszer, voltam is benne a múzeumban, nem voltam képben, hogy mostanában mi újság ott, és akkor így keresek rá, hogy de hát elvileg ez megújult. De nem. Tehát mindenütt csak azt olvastam, ami még a választások előtt volt, hogy
Ez akkor most meg fog újulni, kulturális negyede lesz Nyíregyházának, a belvárosnak. 2023-ban kellett volna Átadni, igen. Tehát, hogy a 2022 elején, akkor bezárják. Hogy egyrészt egy energetikai felújítás, meg általános felújítás. Tehát ezt úgy képzeld el, ez egy ilyen régi neoklasszicista épület, nyilván ráfér abszolút a felújítás. De volt ez felújítva valamennyire korábban is, tehát hogy nem az van, hogy egy teljesen elhanyagolt épület, amihez nem nyúltak hozzá 100 éve, de hogy egy ilyen patinás, hatalmas épület a város közepén. És akkor mondták, hogy itt majd ilyen üvegpalota is lesz, a külön ilyen irodalmi múzeum jelleggel. Plusz, hát azért lássuk be, 21. században múzeumot üzemeltetni nem lehet úgy, mint az én gyerekkoromban. Már akkor is unalmas volt, de most egy gyereket nem tudsz azzal, hogy akkor hát itt van csak egy interaktív tartalmakkal, igen, izgalmas, igen. kreatív anyagokkal. Abszolút. És ugye ez is volt a terv, hogy akkor ezt megcsinálják, és semmi, tehát nincs nyoma az egész történetnek. Olyan, minthogyha nem tudom... Elfújta volna a szél. Igen, tehát az, hogy átadták, arról nyilván nincs szöveg, de hogy mi történik? Mi történt? Kiket próbáltál megszólítani ez ügyben? Hát ugye, ilyenkor ugye az ember megkeresi az igazgatót, akinek egyébként meghosszabbították a pályázatát, és egyébként én azt hallottam a forrásaimtól, hogy egyébként a múzeumi dolgozók, akik ugye nem működik a múzeum, mindent megtesznek azért, hogy vigyék tovább a szakmai programot, tehát vannak kiállítások, amiket országosan utaztatnak, van a múzeumnak egy olyan, tehát több telephelye van, övéké a Sóstói Falumúzeum, vagy most Skanzen, ami egy jól működő, népszerű valami, tényleg sokan járnak oda. Nyilván ott is tartanak különféle kiállításokat a főmúzeumi anyagból is, de hát ugye nem lehet. De múzeumpedagógiai foglalkozásokat csinálnak, és ezeket tanártól hallottam, hogy dicsért, hogy egyébként tök jó, amit csinálnak. Szóval, hogy én arról szerettem volna kérdezni, hogy alapvetően nyilván neki ez egy rossz, hogy most ott a múzeum be van zárva, és végezni a munkát, hogy akkor nyilatkozzon. Telefonon nem sikerült elérnem, akkor írtam neki e-mailt, amire egy ilyen nagyon kurta furcsa válasz jött, hogy akkor érdeklődjön az alpolgármesternél. És írtam, hogy én egyébként tök őszintén megkérdeztem, leírtam, hogy mik a kérdéseim, semmi támadó nem volt benne, de nem jött válasz. Mondtam, én akkor is meg fogom írni a cikket, ha ő nem nyilatkozik. Tehát így nem mondhatta el amit. De valószínűleg azért nem mondhatta, tehát hogy rövid póráz. Én azt érzem, hogy egy... De ehhez képest az alpolgármester se nyilatkozott igen, neked. fölhívtam, beszéltem az ügyfélszolgálattal még egyszer, küldjem el erre a címre, akkor írtam neki, vagy megint hívtam, igen, megkapták a kérdést, mindenképp válaszolnak rá. Én megírtam azt is, hogy akkor is meg fogom írni a cikket, ha nem válaszolnak, tehát hogy semmi. És szerinted mi áll a háttérben? Mi áll a háttérben? Hát egyértelműen az, hogy ez egy ilyen szempontból egy bukott projekt, hogy ígérték, hatalmas, be volt lengetve itt ez az új kulturális negyed, és nem valósult meg. És szerintem egyébként mi történt valójában? Leállították a kifizetéseket. Tehát egyszer nekem azt mondták, hogy a rezsiválság, de is betett, stb. Tehát ugye amikor az van, hogy van ezeknek a projekteknek egy magyar állami része, és hogyha abból kell húzni, akkor hát hány fejlesztési projektet húzott le a Lázár is a nyilván ez is de annak az áldozata. És nyilván érthető, hogyha nincs miből, de akkor ezt lehet kommunikálni. De valahogy kiderítetted, hogy mégiscsak folytatódni fog. Igen, most megint az van, hogy ki van írva. Tehát, hogy ennek nyoma van, hogy ez lesz, még több pénz, de hogy
erre honnan lesz forrás, meg miből. Tehát azért sok olyan projekt van kiírva, ami aztán nem úgy valósul meg nem annyiból, meg végül nem valósul meg. És ugye hát az a bizonytalanság. Én nem vagyok így az EU-s pályázatoknak semennyire szakértője. Most foglalkoztam azzal, hogy így nézegettem ezeket. És hát nem olyan egyszerű ebből kiigazodni, hogy akkor most itt van egy dátum, hogy akkor megítélték, kezdődhet. Nyilván közbeszerzési folyamatok következnek, kiválasztani a kivitelezőt, stb. És ez egy bürokratikus dolog. Nyilván csúsznak a projektek miatt, de megvalósulnak. Vagy egyáltalán, vagy közben azt mondják, hogy újraírják ki a pályázatot. Ilyenek történnek. De az, hogy Már egyre szorosabb a határidő, ugye, mert el kell számolni a számlákkal, és hogyha nem sikerül 2026-ig, akkor igen, ezek a pénzek elvesznek. de hát ugye az is van, hogy akkor mutogathatsz arra, hogy hát nem kaptuk meg a pénzt, de ha egy kormánypárti polgármester van a város vezetésében, ő vezeti a várost, ő nem fogja azt mondani, hogy hát pedig megcsináltuk volna, csak a kormány nem adta. De egyébként láttam pozitív példát, nekem egyik kedvencem az Encsi. Éppen most akartam behozni, mert az annyira szépen mutatja azt, hogyha egy városvezetés élni kíván ezzel a lehetőséggel, akkor hogyan tudja úgy földobni a projekten keresztül a település életét, hogy abból hosszú távon is tudnak profitálni a helyiek, meg saját magukénak érzik. Mesélnél egy kicsit erről a projektről? Ugye itt még azt hozzátenném, hogy az átadón utána nyilatkozott is a polgármester, aki elmondta, hogy ő nem egy kormánypárti polgármester, egy független polgármester, hogy ez egy élményközpont, amiről beszélünk. Igen, ez egy olyan élményközpont, amit 80-as években építette a város egy sportuszodát, ez azért azóta tönkrement, mármint vagy idők során így nem volt értelme már rendbehozni. Pályáztak korábban, az állami beruházásból elkészült az új tanúszoda, de itt van ez a régi, és ugye itt a történetben az volt a szép, nekem azt tetszett, hogy a 80-as évek közepén kezdték el építeni, és hát, hogy itt szükség lenne egy tanúszodára, mert a gyerekek egyébként ott a folyóban tanulnak meg úszni, ami nem feltétlenül a biztonságosabb formája. Társadalmi összefogás, kiderült, hogy hát amit szeretnének, azt nincs egy olyan cég, aki mindent meg tudja csinálni, de akkor nem tudom, milyen TS ajánlott fel segítséget, téglajegyeket lehetett venni, és ilyen ebből az összefogásból megvalósult még jobb is, mint amit eredetileg terveztek, tehát volt egy nagy tanmedence, meg egy egész pici is mellé, hogy a kicsiknek is, a kisebbeknek is legyen. Szóval, hogy hát ez egy klasszikus szocialista történet, mármint a szocializmusból. Múltkor olvastam, hogy Józsefvárosnak hogy lett 68 végén Balatonon üdülője, a gyereküdülője, az is egy ilyen volt. Hogy ilyen téglajegyes? Nem, ott az volt, hogy a párt elhatározta, és akkor vállalatok beszálltak és társadalmi munkával. De igen, dolgoztak ott józsefvárosi emberek is, hogy akkor segítséget. Tehát, hogy volt az egésznek egy olyan, hogy ez a miénk utána. Tehát, hogy én is részt vettem benne, hogy a közösség a sajátjának érzi azt, ami elkészült. És akkor ugye itt az volt, hogy megmaradt ugye az épület, de valahogy kellene hasznosítani, valahogy értelmesen, mert hogy maga az épület az nyilván kellett rá költeni, tehát mint úszoda már nem volt jó, csináltak egy élményközpontot oda, és ennek volt az átadója. És ott is ugye jött azt hiszem a Hörcsik Richárd, aki a képviselő, és nyilván elmondta, amit el kellett mondania, csak azt nem, hogy Európai Uniós pályázatból sikerült ezt megoldani. Szóval amit akartam mondani, viszont a polgármester azt mondta, hogy ő azt gondolja, hogy nem kell ahhoz kormánypártinak lenni, egy vezetésnek, hogy egy ilyen pályázaton esélye legyen. Na most, hogy ez
most mennyire egy kötelező kör volt, vagy mennyire a valóság, én ezt nem tudom megítélni, de azért örömmel számol be az ember ilyesmire, hogy mondjuk egy nem kormánypárti vezetésű településen is megvalósulhatnak jó dolgok. Meg hogy ez egy régi álomnak a Igen. beteljesülése volt ezen a településen. Igen, tehát nekem az, hogy annak idején ugye megcsinálták ezt az úszodát, most ugye van úszoda, de az is egy szép történet, hogy akkor az magyar, teljes egészében magyar pénzből volt, magyar állami pénzből, de ott is az volt, hogy átadták, és aztán még hónapok teltek el, mert hogy kijött, hogy ez nem működik, az nem működik, amaz nem működik. Tehát, hogy rengeteg pénzt kellett még utólag rákölteni, hogy az működjön. És most nyilván minden új dolognál előjönnek a hibák, de ez annyira tipikus. Tehát nekem a második kerületi úszoda jutott eszembe, amit gyorsan még választás előtt át kellett adni. Nem jött be 19-ben, nem jött be, a kerületiek mégse szavazták meg a fideszes polgármestert, és akkor azóta is van olyan a kinti medencével folyamatos probléma, hogy folyik el a víz. Tehát, hogy hamar munka ritkán jó, ezt tudjuk, de hogy ha kampányciklusokban gondolkodunk, nem pedig hosszú távon, ha kipipálandó feladatokban gondolkodunk, és nem az, hogy mi egy közösségnek, egy településnek az érdekelt. De ez az Encsi történet, ez arról szól az én olvasatomban, hogy ott a település igényeihez ez egy illeszkedő beruházás volt. Nekem úgy tűnik, igen. Tehát megkérdezték az embereket előtte, tehát hogy jó, itt van ez, úszodának már nem jó, de mit kezdjünk vele? És én azt gondolom, hogy ez egy jó irány lehet. Hogyha valaki újságíróként nekiállna ilyen ügyeket írni, mit tanácsolnál neki, hogy mik azok a kihívások, amivel szembe kell majd néznie, és azt hogyan lehet leküzdeni? Hát, én azt gondolom, hogy legyenek emberek, akikkel tud beszélni, tehát kapcsolatrendszert kell kialakítani. Tehát ezt a Józsa András múzeumos történetet nem tudtam volna megírni, ha nem lettek volna olyan nyíregyházi forrásaim, akiket még akkor ismerek, amikor én még ott laktam 30-valahány éve, és tudom, hogy ott élnek és ezzel foglalkoznak, és tudnak olyanokat mondani. Tehát ugye, ha mondjuk ott élsz azon a településen, akkor nyilván megvan az a kapcsolatrendszered, úgy könnyebb, de hogy odamész, megkérdezel, tehát készülj fel arra, hogy nem kapsz válaszokat a városvezetéstől, hogy hát ahogy a klasszikus újságírói módszer, hogy valaki ismer valakit, és akkor kapsz egy telefonszámot, és beszélsz, és nyilatkozik. Tehát volt ez a két forrásom, illetve hát akkor azt láttam, hogy akit még meg lehet kérdezni a városvezetés részéről Nyíregyházán, hogy ott kétfarkú kutyapártnak is van képviselője, akik ha tudnak segíteni. És ott egy pont előtte nem sokkal, ott volt egy csere, lemondott a képviselő, és hogy új jött a helyébe, de akkor ő pont tudott néhány információt adni. Szóval, hogy arra föl lehet készülni, hogy jó, nyilván vannak hivatalos források, amiket el tudsz olvasni, de hogy érdemes azért ilyen embereket gyűjteni, akik valódi információkkal tudnak szolgálni. Tehát ez úgy általában igaz az újságírásra. Meg általában szembesülünk azzal újságíróként, hogy a hivatalok és a településvezetők elzárják az információt. Igen, és hogy nem tudom, hogy ez a kimondottan a sajtónak szól, vagy annak szól, hogy senkinek semmi köze ehhez, ez a mi dolgunk. Bizalmatlanság a médiával igen, kapcsolatban. erre értettem, hogy a sajtónak szól, vagy egyszerűen az van, hogy, és szerintem ez biztosan benne van, mindenki félti a seggét. Tehát, hogy most mondjuk így, nem beszéltem csúnyán, de hogy védi. Tehát
Kockázatosnak ítélni. Kockázatos még akkor az, is, hogyha egy jó, pozitív ügyről kéne beszélni. Hát igen, hogy mi az És ugye a másik az, hogy azért az látszik, hogy egyre több helyen van az, hogy nem nyilatkozhat. Úgy kormányzati, mint ellenzéki önkormányzatoknál, hogy valakihez irányítanak, és hogy ez a valaki, ez utána informál-e vagy se, az már változó. Vannak nagyon jó példák, tehát tudok mondani olyan önkormányzati sajtósokat, akik öröm beszélni, és azon van, hogy segítse az újságíró munkáját. Van, aki meg nem. Szóval ilyen egyszerű tanácsot tudok mondani, hogy legyenek mindig helyi forrásaid, akiknek van információja. Köszönöm szépen Pálinkás János újságírónak, hogy megosztotta a tapasztalatait, önöknek pedig köszönöm a megtisztelő figyelmet.